Sziasztok! Szeretettel köszöntök mindenkit, Utaz Anna Marival ismét, de most Magyarországon vagyok, Gödön. Nemes Erikát hívtam meg, hogy egyet utazzunk, és egy jó témát feszegessünk, beszélgessünk, hasonló mentalitás, gondolkodásmód területén, és annyit tudni Erikáról, amit legalábbis én személy szerint tudok, hogy olvastam a könyvét, a Megoldó kulcsot, ami nagyon-nagyon elgondolkodtatott, felemelő érzéseket adott, hogy milyen hasonló gondolkodásmódunk van, és hogy mennyire fontosak az energiák, és ezt a könyvet nagyon tudom ajánlani sok olyan embernek, akiknek tényleg elakadásuk van, blokkjuk van, mert egy igazi kulcsot nyújtogat. Én is egy valamilyen szinten támogatom ezeket a dolgokat, de te inkább az energia, meg az illóolajok, meg szerintem te tudod inkább jobban elmondani ezeket a dolgokat, mert ugye természetgyógyász is vagy. Igen. És fontosnak tartom én az egészségünket, fontosnak tartom azt, hogy egyensúlyban legyünk, és ezért Erikát hívtam meg, hogy támogassa meg ezt a gondolatmenetet, és beszéljen egy picit önmagáról, hogy gyakorlatilag most hol tartasz, azt szeretném megtudni, mi a fő aktivitásod, és hogy miért fogadtad el az Utaz Anna Marival? Sziasztok! Hát akkor kezdem ezzel, hogy miért fogadtam el. Azért, mert egy nagyon kedves barátnőm, a Cini javasolta, ajánlotta, akit én nagyon kedvelek, és ezért meg volt alapvetően a bizalmam, és kíváncsi voltam, hogy mi sül ki belőle, úgyhogy igazából ezért fogadtam ezt el. Köszönöm szépen ezúton is, hogy elfogadtad. A Megoldó kulcs könyvről annyit mondanék, hogy igazából úgy született meg a könyv, hogy saját magamon akartam segíteni, tehát hogy nekem is voltak elakadásaim, mert nyilván vannak is még, és nagyon sokat jártam ilyen terápiás ülésekre, tanfolyamokra, stb. Tehát mondhatnám, hogy egy lakásárát költöttem el ilyenekre, és valahogy úgy éreztem, hogy természetesen helye van annak, hogyha az ember terápiás ülésekre jár, mert nagyon sokat tud segíteni, de hogy kellenének olyan eszközök, amikkel önmagunkon tudunk segíteni, tehát hogy ne legyünk terapeuta függők, és hogy ne legyünk teljes egészében kiszolgáltatva annak, hogy csak is kizárólag egy terapeutával tudjuk megoldani a problémáinkat, hanem hogy legyen nekünk is egy eszköz a kezünkbe, amivel tudunk segíteni magunknak, akár egy fizikai betegségből meggyógyulni, akár mentálisan, akár energetikailag, tehát hogy ezeket a lelki háttérokokat, gócokat, szorongást, egyebeket, stb. Neked nagyon sok minden van, ugye ebben a könyvben le is írtam, hogy mik azok a mélyebben fekvő okok, amik miatt hadilágon állunk bizonyos területeken, és hát ahogy magamon dolgoztam, és ahogy magamnak csináltam ezeket az oldásokat, úgy alakultak ki ezek a gyakorlatok, illetve ezek a technikák, amiket a könyvben megosztok, és meg lehet tanulni a könyvből ezeket. Ez hány éve volt? Hát nem is tudom, mert talán 10 éve jelent meg ez a könyv. És hát ugye azóta is használom ezeket a gyakorlatokat, és egyre ahogy fejlődik az érzékelésem, és egyre jobban a mélyére tudok ásni az energetikai működéseknek, egyre inkább még jobban megismerem ezeknek a gyakorlatoknak a hatását. Szóval, hogy tényleg nem is tudom igazán jól megfogalmazni, hogy mennyire erőteljesek ezek a gyakorlatok, hogyha valaki csinálja, és milyen jól lehet vele haladni, és átalakítani az életünket, és jobbá tenni azokat a dolgokat, amikkel nem vagyunk elégedettek.
Olyan kérdésem van ezzel kapcsolatosan, hogy mikor veszed észre, hogy nem vagy egyensúlyba, tehát így általános gondolatként, hogy mikor veszed észre, hogy felborult az egyensúly, vagy esetleg az energiáidat veszíted el. Mik egy ilyen tünet, most ezt kérdezni? Hát különböző tünetek lehetnek fizikai tünetek, hogy az embernek vannak fájdalmai, akkor van olyan, hogy nagyon erőteljes fáradtság, akkor napi szinten. Akár, igen. Akkor van olyan, hogy érzelmileg negatív, ilyen érzelmi helyzetben van az ember, tehát hogy valami nagyon bosszant, valami nagyon kiakaszt, vagy valami nagyon nem akar összejönni, vagy valami nagyon nem akar működni, amit szeretnék. És szóval, akkor olyankor blokkod van, tehát azt tudatosítod magadban? Hát ott igen, mondjuk ott érzi az ember, hogy ott van valami, ami nem stimmel, ami megoldásra vár, szóval, hogy... És ez gondolatsíkon elég, hogyha elkezdek ezzel foglalkozni, vagy most természetgyógyászként most rá is térnék szerintem, hogy mikhez tudok nyúlni. Ugye az illóolajoknak az egyik hatásáról beszélgettünk, hogy mennyire jó, hogy elég gondolati síkon elkezdeni ezzel foglalkozni? Nem. Nagyon fontos az, hogy mentálisan is foglalkozunk ezekkel a dolgokkal, mert a megértés, tehát az, hogyha mélyebben megértünk dolgokat, az nagyon sokat segít abban, hogy valami átforduljon, tehát hogy megváltozzon. De amik a mélyben vannak, ilyen energetikai akadályok, gondolok itt a generációs vonalról jövő mintázatokra, akár, vagy a hitrendszerben lévő dolgokra, tehát, hogy amikbe belenevelődtünk, hogy mondok egy példát, hogy úgy tanítottak bennünket, hogy a pénzért nagyon meg kell dolgozni, és nagyon meg kell küzdeni. Ezért mi folyamatosan halálra dolgozunk magunkat, és küzdünk a pénzért, mint állat, holott igazából könnyedén is lehetne pénzt teremteni, hogyha nem lenne a hitrendszerünkben ez. Belerakva. Igen, beleragadva, konkrétan beleragadva. Úgyhogy ilyenekben is, és ugye párhuzamosan kell dolgozni az energetikai síkon, tehát több síkon kell egyszerre dolgozni mentálisan, az energetikai rendszerünkben, érzelmileg, az érzelmi traumákat kell feldolgozni, amik értek bennünket, és nem csak ebben az életünkben, hanem akár előző életünkben. Most, ha nem egy szakember fog minket hallgatni, és távol áll tőle ez a dolog, akkor, hogy ne ijesszük meg, Léci, mondjál valami nagyon egyszerű megoldást, vagy hogy te mit javasolsz, hogy kihez menjen, kitől kérjen segítséget. Tehát olyan kapaszkodót szeretnék, hogy nyújtsunk azoknak, akik hallgatnak, tehát nem feltétlenül szakember kell legyen, hanem hogy mit javasolsz, hogy hát nagyon hol kezdjük el, vagy hogy mit csináljunk. Igazából az ember úgy kezdi ezt el, hogy nincs jól. Tehát érzi azt, hogy szeretne valamin változtatni, és keresi a megoldásokat, és akkor így jutnak el az emberek oda, hogy bizonyos eszközöket kezdenek el használni. És ezek az eszközök lehet sok minden. Lehetnek például az illóolajok. Ugye az illóolajok azért egy szuper lehetőség, mert elkezdi szépen az egészségünket helyreállítani, akár a szépségünket is elkezdheti helyreállítani, vagy egyszerűen csak szeretjük, mert jó illata van. Viszont az illóolajok, hogyha jó minőségű terápiás olajat vásárolunk, és ez nagyon fontos, tehát ez kulcsfontosságú, mert egy gagyi illóolaj, vagy egy szintetikum, annak nem lesz hatása, tehát attól nem várhatunk eredményeket. Még akár romboló is lehet? Akár így van, tehát az idegrendszerre ártalmas, stb. Tehát, hogyha egy ténylegesen jó minőségű terápiás illóolajat vásárolunk, teljesen mindegy, hogy most ezt a háztartásban, a takarításban, a ruha illatosításban, a lakás illatosításban, vagy az egészségünkre, a gyógyításban használjuk, mindenhogyan dolgozik energetikailag is. Tehát az illóolajok képesek az energetikai rendszerünkben traumákat oldani, blokkokat oldani, működési mechanizmusokat átalakítani, függőségeket felszámolni,
és akármilyen illóolajat használunk, mindenféleképpen afelé fog bennünket terelni, hogy Gyógyulás. hogy mentálisan, energetikailag, lelkileg és fizikálisan is egészségessé váljunk. A következő kérdésem az a kapcsolatokkal lesz összefüggésben, ugyanis a harmadik könyvem, annak a címe, hogy építs végre a saját életed, ez a címe, és erről szeretnélek megkérdezni, mennyire tartod fontosnak az életünk során a kapcsolatokat, hogy milyen kapcsolatokat ápolunk, és milyen kapcsolatokba ragadunk bele, hogy erről egy picit, hogy mi a véleményed, hogy mennyire fontosak a kapcsolatok. Hát én azt gondolom, hogy minden embernek az alapvető mozgatórugója az, hogy szeretne kapcsolódni másokhoz, és szeretné megélni a szeretetet. És adni is szeretne, és kapni is szeretne, és szeretne kiteljesedni a szeretetben. Tehát mindenkinek ez az alapvető mozgatórugója, még akkor is, hogyha a felszínen nem ez van. Tehát, hogy mindig mindent azért csinálunk, tehát hogy bentről, onnan nagyon mélyről ez a mozgatórugó. A legalapvetőbb indítatása az embernek az az, hogy szeretetre éhes, szeretetre vágyik, szeretetet szeretne adni, a szeretet minden formáját szeretné megélni, és szeretne ebben kiteljesedni, és egyfajta egységélményt szeretne megélni másokkal. És én azt gondolom, hogy ezt úgy tudjuk elérni, hogyha arra törekszünk, hogy őszinték legyünk, hogy elfogadóak legyünk másokkal, és ez borzasztóan nehéz létrehozni magunkban, mert tele vagyunk félelmekkel, tele vagyunk szorongással, tele vagyunk elvárással, a hitrendszerünkben nagyon sok olyan dolog van, ami befolyásol bennünket, úgyhogy igazából ezek azok, amiket tisztítani kéne, pucolni kéne, átalakítani kéne, szemléletmódváltásra van szükség, és ez egy hosszú önismereti munka, tanulás, és hát nyilván nagyon sok oldásra van szükség, tehát hogy ezeket a háttérokok fel legyenek oldva. És az, hogyha valaki őszinte lesz, vagy próbál lenni, mert ugye vannak helyzetek, amikor te is mondod, hogy valamilyen blokkok miatt nem merünk őszintének, tehát a félelmek ugye nagyobbak, akkor hol kezdje el? Hogy merjen őszinte lenni? Felvállalja azt, ami érheti az őszintesség által, vagy mit javasolsz te? Hogy hát miért éri meg őszintének lenni? Az első és a legfontosabb az, hogy saját magunkhoz legyünk őszinték. Mert én azt tapasztalom, hogy nagyon sok esetben az emberek önmaguknak sem képesek megfogalmazni sem azt, hogy mik az erősségeik például, sem azt, hogy mik a gyengeségeik. De jó. Tehát, hogy gyakorlatilag a legalapvetőbb dolog az lenne, hogy először magunknak fogalmazzuk ezeket meg. És ha magunknak meg tudtuk fogalmazni, akkor már nagyon sokat haladtunk előre ebben az őszintességben, mert azáltal oldódnak bennünk a belső konfliktusok és a belső feszültségek, hogyha önmagunkkal elkezdünk egy kicsit tisztában lenni. És aztán rájövünk, hogy nem vagyunk egyedül ezekkel, tehát hogy mindenkinek vannak erősségei, amikben tök jól működik. Mindenkinek vannak gyengeségei, amik nehéz helyzet elé állítanak minket. És hogyha ezekre úgy tekintünk, hogy például a gyengeségeink azok azt a célt szolgálják, hogy legyenek feladatok, kihívások az életünkben, amivel dolgozzunk, igen, tehát hogy ezek leckék. Ezáltal tudunk fejlődni, ezáltal tudunk emelkedni, hogy ezeken a területeken dolgozunk, és ugye vannak az erősségeink, és ezeket sem tudják az emberek felvállalni, vagy sokan nem is tudják, hogy mi az, ami az ő saját erőssége, amiben ő ki tudna teljesedni. És ezek az erősségek pedig azt a célt szolgálják, hogy erre építsük fel az életünket. Tehát ezzel tudunk mások javára lenni, ezzel tudunk
letenni valamit az asztalra, ezzel tudunk pénzt keresni, erre tudjuk alapozni az életünket, ezzel tudunk hasznára lenni a társadalomnak, illetve bárkinek. Szóval, hogy ezek nagyon fontosak, és először az a legfontosabb, hogy ezeket megtaláljuk magunkban, és utána jön az, hogy elkezdjük másokban is meglátni. És miért van az, hogy pont ezzel nem akarnak foglalkozni az emberek? Tehát a nagyobb rétegre gondolok, hogy pont önmagukkal nem akarnak foglalkozni, mindenkire mutogatnak, mindenkitől elvárnak dolgokat, és pont önmagukkal nem akarnak. Úgy általánosan gondolom az emberek azért, mert szégyenérzet van bennük, és félnek attól, hogy ítélkeznek felettük, azért, mert valamit mondjuk nem tökéletesen csinálnak, vagy tehát sokkal egyszerűbb vetíteni egy illúziót magunkról, mint felvállalni azt, hogy igen, én ez vagyok, én ilyen vagyok, én ezt tudom, ezt nem tudom, ebben jó vagyok, ebben nem vagyok jó. Tehát ha ezt természetesnek vennénk, és nem félnénk vállalni, akkor sokkal könnyebb lenne. Az első és legfontosabb az, hogy önmagaddal foglalkozzál, keresd meg az erősségeidet, gyengeségeidet, és innentől már ki lehet indulni, mert hogyha szembenézel önmagaddal, és fogod látni ezeket a dolgokat, ha meg nem tudod, hogy mi az erősség és gyengeség, akkor utána kell olvasni, vagy esetleg megkérdezni egy szakembert, és az erősségekből kezdünk el építkezni. Na már most azok, akik, mint te is, ilyen szakemberek, hogy ugye most már lépésről lépésre te is rakod, ugye fölfele fejlődsz, tehát szerintem úgy gondolom, hogy neked is vannak hatalmas céljaid, ami el akarsz érni, és engem ez érdekelne, hogy egy bizonyos szint után, amikor meggyógyítottad magad, vagy helyrehoztad magad, onnantól mi vitt előre, hogy ha nekem sikerül, akkor megmutatom, hogy hogyan kell? Vagy mi vitt előre, hogy megírd mondjuk a könyvet? Igazából így van. Tehát, hogy amikor például van egy gyakorlat a könyvben, amit nagyon szeretek, egy ilyen teremtő gyakorlat, amivel be tudunk teremteni dolgokat az életünkbe, és amikor arra a gyakorlatra rájöttem, és ráébredtem, hogy az mennyi mindent tud nekünk segíteni, akkor rögtön az volt, hogy én ezt meg akarom osztani mindenkivel, mert hogy ez annyira jó. És akkor ezért beírtam a számítógépbe, hogy így el tudjam küldözgetni az embereknek, hogy próbálja ki, és csinálja, mert hogy mi mindent lehet vele megoldani. És aztán így jött a többi gyakorlat, és akkor gondoltam, hogy hát oké, de akkor ezt meg is kéne magyarázni, hogy ezt miért csináljuk. És akkor valahogy így állt össze a könyv. Nem igazán terveztem, hogy én fogok írni egy könyvet, hanem ez csak úgy lett. Ezekből lett, hogy tényleg meg akartam osztani. Pont ezért lett, hogy tudjuk másokkal, hogy tényleg, tehát megvesz az ember egy könyvet, pár ezer forintba kerül, tehát nem egy óriási nagy költség, viszont egy olyan eszköz tud lenni a kezünkbe, amivel rengeteget tudunk spórolni, mert nem kell hetente terápiás ülésekre járni, hanem nagyon-nagyon sok mindent meg tudunk magunknak is oldani. És ez nem azt jelenti, hogy nincs szükség arra, hogy elmenjünk egy terápiás ülésre, mert a mentális és az önismereti munkához azért szükség van egyfajta mentorálásra, iránymutatásra. Ha bele vagyunk ragadva a saját érzelmi viharunkba, akkor nem nagyon nehéz kívülről nézni magunkat. Tehát ebben egy semleges nézőpont nagyon sokat tud segíteni. Úgyhogy ez nem arról beszélek, hogy szükségtelennek ezek a terápiás foglalkozások. Van az a szint, amikor csak érdemes. Igen, tehát hogy gyorsabban haladunk, és gyorsabban tudunk emelkedni, hogyha eszközök vannak a kezünkben, amivel tudunk magunkon segíteni. És onnantól még hová lehet fejlődni? Hát én azt gondolom, hogy mindig van tovább, tehát hogy teljesen a megvilágosodásig tudunk akár fejlődni, tehát hogy még azért én sem tartok ott. Úgyhogy mindig van az embernek valami mozgatórugója, hogy azért nagyon sok terület van az életünkben, amin szeretnénk eredményeket elérni, tehát a párkapcsolat, hogy harmonikus legyen, a gyerekeinkkel való kapcsolat,
hogy a gyerekeinknek jó szülei tudjunk lenni. Példamutatók legyünk. Igen, tehát akinek vannak gyerekei, és tényleg szereti a gyerekeit, az tudja, hogy milyen az, amikor a szülő folyamatosan azt érzi, hogy hát nem biztos, hogy elég jó szülő vagyok, hogy vajon azt adom el a gyerekeim számára, amire szükségük van. Tehát, hogy ez a terület is egy olyan, ami folyamatosan mozgatja az embert, hogy haladjon, hogy fejlődjön, hogy a gyerekeinknek már kevesebb traumával kelljen felnőnie, vagy kevesebb nehézséggel kelljen szembenéznie. Akkor ott van a munkának a területe, hogy mivel foglalkozzak, hogy teremtsek pénzt, hogy hogyan teljesedjek ki. Hát ez is, hogy miben tudok kiteljesedni. Tehát ez is egy olyan terület, hogy nagyon sokan úgy gondolják, hogy a boldogság az valami olyan dolog, amit valami külső tényező fog nekem megadni. Tehát akkor leszek boldog, hogyha lesz egy szép házam, vagy egy szép autóm, vagy ha lesz egy csodálatos társam, csodálatos gyerekeim, és aztán az ember eljut oda, hogy megteremti mindezeket nagy lefutott körök után, megvan minden, ott van a házastárs, ott vannak a gyerekek, ott a ház, az autó, minden, és mégsem érzek belül boldogságot. És hát én is így jártam, és én is azon kezdtem el gondolkozni, hogy hát oké, megvan minden, amitől azt vártam, hogy majd boldog leszek, és mégsem vagyok az, akkor most mi van? És aztán rájöttem, hogy igazából, persze ez nem úgy történt, hogy egyik reggel fölébredtem, és már tudtam, hanem rengeteg önismereti munka segítségével jutottam el oda, hogy a boldogság érzése az tulajdonképpen nem más, mint egyfajta teljesség, egyfajta elégedettség érzés, és hogy ennek teljesen függetlennek kell lennie minden körülménytől. Tehát ha összedől körülöttem a világ, ha nincs egy fillérem se, ha a gyerekeimmel gondban vagyok, ha a munkahelyem nem működik, akkor is meg tudom élni ezt az érzést. És tehát, hogy engem ez hajtott, ez motivált, hogy ezt elérjem, hogy függetlenül a körülményektől én tudjam magamat jól érezni. És amikor először megéltem ezt, mentem haza az autóval, és ott voltak a táskámban a kifizetetlen csekkek, és azon agyaltam, hogy fogom kifizetni, meg hogy miből fogok vásárolni, szóval én nagyon nem jó anyagi helyzetben voltam, párkapcsolatom nem volt, tehát, hogy így eléggé ilyen a körülmények azok nem mondhatom, hogy szuperek voltak, és így mentem haza az autóval, és azt éreztem, hogy én annyira boldog vagyok. És akkor így rajta kaptam magamat, hogy úristen, én boldog vagyok, és mitől vagyok boldog? Hát csak úgy. És ez annyira jó érzés volt, és ez így eltartott 3 napig legalább, aztán utána kibillentem belőle, de már legalább egyszer megtapasztaltam azt, hogy ez milyen érzés. És aztán persze folytatódott tovább az, hogy dolgozok magamon, és hogy igyekszem fejlődni, haladni, stb. És most már ott vagyok, hogy most is persze az ember kibillen ebből, meg vannak nehéz helyzetek, időszakok, stb. De hogy mindig vissza tudom magamat ide tenni ebbe az állapotba, hogy olyan jól vagyok. Tehát, hogy jól érzem magam, hogy elégedett vagyok. És ez kell az élethez, nem? És ehhez nem kell az, nem kell dollármillió. Nem kell hozzá semmi. Tehát ez mindentől független tud lenni. Tehát például mit tudom én, hogy a gyerekemre mérges vagyok, és így szét tud robbanni a fejem, mert valami olyasmit csinált, hogy így tényleg így kiborulok tőle, akkor is alszom rá egyet, és másnap úgy ébredek, hogy minden rendben van. Szóval... És ez olyan jó érzés, hogy ugyanazokat a gondolatokat, azokat a hozzáállásod is neked is már annyira látszik, hogy tényleg ezt csinálod napi szinten, hogy érződik, ahogy mondod is, hogy pont jó megerősítést kaptam, és köszönöm ezúton is, mert én is így érzem, hogy alszok rá egyet, és másnap, mint hogyha nem is történtek volna meg ezek a nagyon, úgymond akkor úgy éreztem nehéz dolgok, és ez fontos, hogy tudatában legyünk, és ezt pont most megerősítetted, hogy mindig ugye tudatában vagy annak, hogy hát nem vagyok jól, de azért
teszek érte, hogy hónapra én mégis jól leszek. És ezt csak úgy tudjuk elérni, hogyha észrevesszük ezeket a helyzeteket. Még egy kérdésem van, így már nagyon a vége fele, hogy mennyire tartott fontosnak, hogy én idő, meditáció, joga, vagy akár sport, ezeket a dolgokat mennyire tartott te Én azt gondolom, fontosnak? hogy mindenkinek más válik be, de mindenhogyan kell időt szánni arra, hogy a saját gondolatainkban legyünk, és hogy Napi szinten? hogy elinduljunk befelé. Nem feltétlenül kell napi szinten, emberfüggő, hogy kinek hogy esik jól, de a lényeg az, hogy szálljunk időt arra, hogy befelé is megyünk. Nem csak azzal foglalkozunk, ami kívül van, hanem megnézzük azt, hogy mi van bennünk. Megnézzük azt, hogy vagyunk azzal, ami kívül van. Mert ugye minden, ami kívül van, az mutatja meg, hogy belül még mik azok a területek, amiken munkálkodnunk kell, vagy mik azok a területek, amik már jól tudnak működni. Tehát te is fontosnak tartod akkor az én időt, vagy magunkkal való foglalkozást elsősorban, ugye? Igen, nagyon fontosnak tartom, mert enélkül egy nagyon felszínes életet tudunk csak élni, ami soha nem adja meg nekünk azt az igazi teljességet, amit meg tudnánk élni, hogyha befelé megyünk, akkor eljutunk oda, hogy meg tudjuk élni ezt a teljességet. Olyan kérdésem van, hogyha bárkinek szüksége van természetgyógyászra, vagy akár az illóolajokkal, vagy az energiájukkal, vagy blokkok oldásával tudsz-e segíteni, és hogy lehet téged elérni, meg hogy elérhető vagy-e? Abszolút elérhető vagyok, igen. Most már azért több szakmai kiadványom is van, ami nagyon sokat segít az embereknek, hogy el tudják kezdeni az illóolaj használatot, akár a csodapatika, illetve van most már egy olyan könyvem is, aminek az a címe, hogy Mágikus illatok. Itt minden illóolajról leírtam azt az információt, hogy az energetikai rendszerünkben milyen átalakításokat tud végezni. És ez nem egyenlő azzal, hogy milyen érzelmi hatásokat vált ki belőlünk az illóolaj, vagy hogy érzelmileg hogyan hat ránk, vagy hogy az érzelmi állapotunkat hogyan tudja megváltoztatni, hanem inkább arról szól, hogy ez egy másik, tehát hogy a teljes energetikai rendszerünkben lévő elakadásokban hogyan tud segíteni, vagy a bizonyos működési mechanizmusokat hogyan tud átalakítani. Úgyhogy ez a mágikus illatok, és akkor ehhez van még egy kártya is, ami nagyon sokat segít abban, hogy a tudatalattinkból lehívja az információt, hogy tehát például mondjuk szeretném, hogy tudjak venni mondjuk egy új autót, amihez egy kicsivel több pénz kéne, mint amennyit tudok most mondjuk jelenleg keresni, és akkor melyek azok az illóolajok, amik ebben segítenek. Vagy van egy párkapcsolati problémám, egy nehézség, egy konfliktusom, hogy melyik azok az illóolajok, amik mondjuk ennek a rendezésében tudnának nekem segíteni. És nagyon jól működik. Vagy Libri, vagy hol található meg? Nem, hanem hát ezek magánkiadásban vannak, igen, és tőlem is lehet rendelni, illetve van egy viszonteladóm, és már például Romániában is elérhetőek ők. Szuper. Akkor berakjuk a linket a videóra. Majd azt átküldöm neked ezt a linket. Megköszönöm. És én is elérhető vagyok Messengeren, elérhető vagyok e-mailben, ugye van egy weboldalam is, az égisegítség.hu, azon keresztül is el tudtok érni, és tényleg nagyon szívesen tudok segíteni képzésben, egyéni foglalkozásokban, illóolajhasználatban. Azért is tartottam fontosnak, és most elmondom mindenkinek, mert ezen a területen tényleg te nagyon specializálódtál, és tudom, hogy nagyon segítnek az olajok, csak ahhoz, hogy ezek segítsenek, ahhoz tényleg kell tudni, hogy melyik mire jó, és tényleg bátran ajánlom mindenkinek, hogy keressétek Erikát, mert általad, ugye a barátnőm is megtudta ezeknek az erejét, és én is használom, és tényleg hálás is vagyok, hogy
most mondjuk ki a céget is, hogy a doTERRA termékeket használjuk, mert én tényleg azt használom, és meg vagyok elégedve. Úgyhogy én nagyon-nagyon köszönöm, még hogyha esetleg egy ilyen utolsó gondolatként valamit üzennél a hallgatóknak, vagy a nézőknek, akkor azt még megköszönni. Egy ilyen útravalót. Igen, azt, hogy merjünk, tehát hogy legyünk bátrak, hogy merjünk azok lenni, akik igazán vagyunk legbelül, és ne szégyeljük ezt megmutatni, mert pont az a legértékesebb a bennünk, amik valójában vagyunk. Tehát, hogy és én azt gondolom, hogy az egész világnak felé kéne haladnia, hogy természetesen, őszintén és korrekten viselkedni. Hát korrekten tegyük a dolgunkat, és hogy korrektek legyünk egymással. Köszönjük szépen, köszönöm szépen, Én hogy elfogadtad. elfogadtad. Köszönöm. Szép napot, sziasztok! Sziasztok!